A minap szembe jött velem egy poszt, amiben egy olyan festményről, vagyis inkább festményekről volt szó, amit William Watermolen Alzheimer-kóros festő festett saját magáról. A történet annyi, hogy 1995-ben Williamnél Alzheimer-kór diagnosztizáltak, és a festő úgy döntött, hogy a festést a betegsége ellenére sem adja fel, és a most következő képsorozat bepillantást enged egy beteg ember elméjébe a művészet szemüvegén keresztül. William ezt a képet még jóval a betegsége előtt festette önmagáról. Érdekes megfigyelni a képet, mert ehhez kell majd viszonyítani már a betegség után készült képeket is. Ez a kép már a kór diagnosztizálása után egy évvel készült. Jól látszik, hogy William önarcképe már egy kicsit eltorzult a korábbi képhez képest. A következő képen, amit már rá 2 évre festett, már nem csak a torzulás jelei figyelhetőek meg, hanem már szürreális motívumok is fellelhetőek a képen. A következő önarckép a sorozat utolsó festménye, ezt a képet William elég sokáig festette az orvosok elmondása szerint, mert William nagyon jól tudta, hogy az, amit rajzol, az nem jó. Rossz a térbeli elhelyezkedés, rosszak az arányok, viszont azt már nem tudta, hogy mindezt hogy javíthatná ki. Szerintem azért is nagyszerű ez a sorozat, mert egy megfoghatatlan dolgot mutat, vagy rajzol le, és úgy tudnám ezt megfogalmazni, mintha vakok lennénk, és ezeken a képeken keresztül megértenénk a színeket. Mindemellett szerintem ez a képsorozat még azt is nagyon jól szemlélteti, hogy nem tehetünk semmit a betegség ellen, nem tudjuk legyőzni azt öntudattal, mert a betegség hatására az öntudatunk is változik majd, pont úgy, mint ahogy William festményei is. Ebben a videóban olyan festményekről lesz szó, amelyek nem ilyen mély gondolatokat rejtenek, mint az előbbi önarckép sorozat, mert ezt az előbbi csak ilyen nulladik érdekességnek szántam így felmelegítésként. Ebben a videóban olyan festményekről lesz szó, amelyek első látásra talán nem is félelmetesek. Viszont ha sokáig nézzük őket, és ha hozzájuk kapcsoljuk a történetüket, akkor rájövünk, hogy ezek a képek sokkal többet rejtenek magukban, mint azt első megítélésre gondoltuk. Kicsit olyan ez, mint amikor az embereket első látásra ítéljük meg, aztán rájövünk, hogy mindvégig tévedtünk. És be kell, hogy valljam, hogy a művészetnek ezt a részét én nagyon szeretem, bár nem is igazából a művészethez kapcsolnám ezt a fajta kötődésemet, hanem inkább a mögöttes tartalmú dolgokhoz, tárgyakhoz, amelyekről elsőre talán nem mondanánk meg, de idővel rájövünk, hogy az adott tárggyal, vagy ez esetben festménnyel, hát valami nem stimmel. Az alábbi festményt Bruno Amadio művész nevén Giovanni Bargolin festette a II. Világháború után. Giovanni több mint 63 kisgyereket festett le, köztük kisfiúkat és kislányokat egyaránt, ezek közül az egyik leghíresebb az alábbi portré, ami a Síró kisfiú címet kapta. Fontos megemlíteni, hogy Giovanni úgy rajzolta le a síró gyerekeket, hogy a gyerekek a festés közben nem sírtak, vagyis Giovanni még akkor is könycseppekkel rajzolta le őket, ha a gyerekek valójában nem is sírtak, hanem mondjuk mindvégig nevettek. A Síró kisfiú Giovanni egyik leghíresebb festménye lett, amelyet Angliában egy időben nagyon sokan meg is vásároltak és kirakták a nappali falára. Történet ott válik érdekessé, hogy azok az emberek, akik megvásárolták a Síró kisfiú portréját, elég sokan jelentkeztek és felszólaltak, hogy valami nagyon nincs rendben ezzel a képpel. Többen arról számoltak be, hogy miután megvásárolták és kirakták a képet a nappali falára, azon nyomban egy nagy fordulatot vett az életük, és voltak, akiknek a kép vásárlása után pár nappal még az otthonuk is leégett. Viszont Giovanni festményének hihetetlen módon semmi baja sem esett a nagy tűzben. Az angol tűzoltóság egyik tisztje, Ellen Wilkinson úgy nyilatkozott, hogy körülbelül 50 olyan tűzesetről tudnak, amikor a Síró kisfiú portré volt az egyetlen sértetlenül megmaradt tárgy a porig leégett házakban. Egy festménygyűjtő, Dora Mann háza 6 hónappal azután égett le, miután megvette a festményt, és úgy fogalmaz, hogy minden festményen megsemmisült, kivéve egy, a Síró kisfiúé. Az egyik legnagyobb angol napilap, a The Sun, felajánlotta, hogy bárki, aki rendelkezik a festménnyel, az jelentkezzen, és a The Sun munkatársai önköltségre begyűjtik, majd együtt elégetik az összeset. Több mint 2500-an jelentkeztek, hogy nagyon szívesen akár ingyen is odaadják a festményt, és ez így is lett, a The Sun pedig betartotta az ígéretét, a szerkesztőség összegyűjtötte mind a 2500 képet, és a tűzoltósággal karöltve egy mezőn mindet el is égették. A Síró kisfiúról készült másolatot jelenleg 65 000 forintért árulják, és valaki csak azért nem akarja eladni, mert attól fél, hogy ha megpróbálna megszabadulni a képtől, akkor valami nagyon rossz fog történni. De vannak olyanok is, akik pont emiatt hajlandóak akár horribilis összegeket kifizetni egy ilyen festményért, hogy lássák, történik-e valami.
Az alábbi művet Richard King festette, amelyet az egyik amerikai hotelben, a Risky Hotelben állítottak ki. A hotelben egyébként számos öngyilkosság is történt, viszont a személyzet csak egy tragédiáról beszél, Samantha Houston tragédiájáról. Samantha Houston egy amerikai szenátor 4 éves kislánya volt, aki a folyosón vesztette az életét, miközben egy labdát kergetett, és leesett a lépcsőn. Fontos hozzátennem, hogy ez a festmény nem Samanthát ábrázolja, viszont a lépcső előtt, ahol Samantha is leesett, a lépcsővel szemben ez a festmény található. A dolgozók és a hotelben megszállók éjszakánként van, hogy egy kislányt látnak a folyosó másik végében játszani. Az alábbi festmény az elmondások szerint sokaknál okoz szédülést, fejfájást, hányingert, de van, aki szerint a labdázás közben elhunyt Samantha szeretne kommunikálni a festményen keresztül, mert ha folyamatosan a kislány szemébe nézünk, akkor azt látjuk majd, hogy a kislány arca egy kicsit megváltozik. A gyötrődő ember Sean Robinson a nagymamájától örökölte, aki mindig is a pincében tartotta a képet, mert a nagymama elmondása szerint, ha a kép nem volt lefedve, vagy épp a pincébe rejtve, akkor mindig egy fekete alak jelent meg éjjelente a lakásban. Sean Robinson, amikor gyerekkorában a nagymamájánál vakációzott, már akkor is érdekelte ez a kép, mert a nagymamája mindig nagyon őrizte a képet, és azt mondta neki, hogy a gyötrődő embert egy olyan művész rajzolta, aki a saját vérét is belekeverte a piros festékbe, és a kép elkészítése után a saját életének is véget vetett. Sean Robinson a nagymamája halálát követően elhozta a festményt a pincéből, és a saját házában helyezte el, majd rájött, hogy a nagymamájának mindvégig igaza volt, mert valami tényleg nincs rendben ezzel a képpel. Sean Robinson és családja, köztük a gyerekei is többször is láttak egy fekete alakot házban, pont úgy, mint azt, ahogy a nagymama is mesélte. A gyerekekkel több baleset történt, mint korábban, valamint Sean felesége többször is azt érezte, mintha valaki simogatná a haját. Miután a családapa Sean már azt érezte, hogy a családja is veszélyben van, ugyanis a kisfia leesett a lépcsőről, mert úgy érezte, hogy valaki meglökte, ezek után Sean arra jutott, hogy ezt mindenkinek látnia kell, ezért vett egy kamerát, majd egy egész éjszakára letámasztotta a képet a kamera elé, és várta, hogy mi történik. A kép jelen pillanatban is Sean otthonában van, és Sean a nézők kérésére egy többnapos élőadást tervez a YouTube csatornáján, ahol követni lehet majd a vérrel festett gyötrődő ember sorsát. Bill Stoneham gyerekkorában sokszor kint játszott egy kislánnyal, az egyik ilyen alkalommal a szülei készítettek róla egy fényképet, ahogy a barátnőjével játszik az üvegajtók előtt. Bill felnőttként ez az emlékhez nyúlt, és a gyerekkori fotóból merítette az ihletet az alábbi kép megfestéséhez. A festményt egy galériában állították ki, majd 1974-ben egy szerencsés úriember meg is vásárolta azt. Pár év múlva Billnek feltűnt, hogy minden olyan ember, akinek először köze volt a képhez, már nincs az élők sorában. A galéria tulajdonosa, aki a képet kiállította, az első művészkritikus, aki a képet felértékelte, és az első ember, aki megvásárolta, már nem élnek. Az ellenálló kezek sosem találta meg a helyét egy családnál sem. Ez bizonyítja, hogy a kép minden éven egy új nappaliba került, majd végül egy családnál kötött ki, akik szintén úgy döntöttek, hogy eladják a képet az eBay-en, mert a kislányuk borzalmas dolgokat állít a festményről. A kislány szerint a képen látható kisfiú és kislány éjszakánként már bizony életre kelnek, és azt mondogatják neki, hogy játszani szeretnének vele. Hozzáteszi, hogy amúgy a kislány sokkal gonoszabb, mint a kisfiú, mert az ő kezében még pisztoly is van. A festményért nagy harc folyt az eBay-en, több mint 30-al licitáltak rá, de végül Kim Smith lett a szerencsés, aki több mint 300 000 forintot fizetett érte. Kim Smith a megszerzett festményt a pincéjében jól elzárva tartja a kíváncsiskodók elől, de azért néha megengedi, hogy az nézze meg, aki csak szeretné. Smith elmondása szerint egyszer több mint 60 turista jött megnézni a képet, és voltak, akik, amint meglátták a képet, rosszul lettek és elájultak. A fórumokon azt lehet olvasni, még az ellenálló kezek kapcsán, hogy nem csak élőben van hasonló hatást a festménynek, hanem képernyőn keresztül is. Vannak, akik egyszerűen nem bírják több percen át nézni a képet, mert erős rosszullétre, fejfájásra és émegésre panaszkodnak. Az alábbi festményt Sir Edwin Landseer festette Sir John Franklin emlékére.
aki az egyik expedíciója során hajótörést szenvedett Észak-Kanadában. A hajótörést maga Franklin és a legénysége is túlélte, azonban a jegesmedvék agresszivitását és mohóságát már nem. Amikor a hajó nem tért vissza az expedícióról, egy mentő expedíciót indítottak Franklin és a legénysége után, azonban a hajóroncsok mellett már csak vérfoltokat és jól lakott jegesmedvéket találtak. Ez a kép az áldozatok emlékét őrzi, és jelenleg is a Royal Holloway Egyetem egyik termében van kiállítva. Ebben a teremben vizsgáznak az egyetem hallgatói, azonban minden vizsga előtt letakarják a festményt az angol zászlóval, mert attól félnek, hogy ha ránéznek a képre, akkor vagy nem sikerül a vizsga, vagy megőrülnek, vagy sokkal hamarabb meghalnak. A tanulók félelme azonban nem alaptalan, ugyanis amikor az egyetem még lányiskolaként üzemelt, akkor az egyik diáklány a teremben ülve vizsga közben ránézett a festményre, és olyan szomorú lett, hogy arra jutott, hogy most azonnal a padban ülve véget vet az életének. A lány az öngyilkossága előtt azt írta a vizsgalapjára, hogy a jegesmedvék miatt. Fej nélküli emberről készült festmény egy valódi fénykép alapján készült. Laura egy kiállításon látott egy képet még 1994-ben. Lefényképezte, de már csak otthon vette észre, hogy a háttérben álló fickónak nincs feje. Laura kíváncsiságból felkereste az eredeti képkészítőjét, aki azt mondta, hogy ő sem tudja, hogy ki az a képen, valószínű, hogy ez csak egy optikai illúzió. Laura a fényképet ennek ellenére elkezdte festményé varázsolni, majd a festés felénél furcsa érzése támadt. Úgy érezte, hogy talán mégsem kellene megfesteni ezt a képet, de végül mégiscsak befejezte. A festmény egy irodába került, ahol szinte csak pár napot volt, mert hiába állították be szabályosan a képet, az másnap reggelre újra ferde volt. Ezért az irodából felhívták Laurát, hogy legyen szíves, vigye haza a képet, mert az irodában nem maradhat, mert mindenki fél tőle, és rettegésben nem lehet rendesen dolgozni. Laura hazavitte a festményt az otthonába, és azóta több furcsa dolgot is tapasztaltak a férjével. A ház egy pontja úgy vizesedik a tető felől, hogy több szakember sem tudja rá a megoldást. A fűszertartóból folyamatosan kiömlik a só és a bors. Furcsa kopogások az éjszaka közepén, fekete emberi árnyékok, és ami az egész családot megrémisztette, hogy egy kerti parti közben Laura limonádét szeretett volna inni, majd kortyolás előtt azt vette észre, hogy valami más is van az italában, üvegdarabok, üvegszilánkok voltak, de azt nem tudják, hogy az hogy került bele. A képért már többen is jelentkeztek, hogy hajlandóak nagyon sok pénzt fizetni érte, de a család úgy gondolja, hogy nem adják el, mert azt semmiképp sem szeretnék, ha a festmény mások életét is veszélyeztetné. Nem lehet tudni pontosan, hogy egyes festmények története mennyire állják meg a helyüket a valóságban. És lehet, hogy, és ez most inkább azoknak szól, akik nagyon paráznak az ilyen műtárgyaktól, sosem lehet tudni, hogy az adott képhez vigyeztett történetből, legendából mennyi az igaz. Mert egyes művészek van, hogy így akarnak értéket adni a saját alkotásuknak. Egyrészt azért, hogy kitűnjenek a sorból, másrészt pedig azért, hogy azok a műtárgy rajongók, akik szeretik az ilyen paradolgokat, majd sokkal többet fizessenek majd az adott alkotásért. Minden esetre szerintem roppant érdekes a művészet ezer része, és ebből szerettem volna átadni én is egy kis morzsát ebben a videóban. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, és hogy egész idáig néztétek ezt a videót. Sziasztok!